videót is újraindítottam, aztán majd valahogy megpróbálom összefűzni. Majd összefűzöd. 50-kor kezdtem. Pedig az útságod a traktorra nem győzök után menni a kombányon. Hát pedig 10-re van beállítva a tempomatom. Én meg nyomom neki nyírgázom. Most jó. Nem, a TD, a kombány néha lassul. Igen, Mikor valami nyomnak csak 90 megy. bele, igen. És mivel az enyém nem intelligens, nem tudja követni. És meg a mozgásérzékelő? Igen. Igen. Traktor. Milyen traktor? Jaj, ez jön hátra. Gyere, gyere. Ja, ez a csuklós szar. Igen, az a korgúzsámba összeáll, igen. Igen, ezt nem szerettem. 8 tonnás dagító. Hatalmas. Na, alakul ez, gyerekek, össze fog gyönni ez a szerverünk is, úgy mármint az a mapunk, csak ne kacskaringozzák meg ennyit ebben. A traktorra. Próbálok a csíkon menni, de nem tudom főzni. Ezt az állatást, ezt figyeled? Úristen. Látom olyan, mint Kaszálok külön műveget csinálni. olyan, mint az ökörhugyi, de amúgy jó. Kaszával csukott szemnek különben csinálsz, mi? Különben most lassulok, mert 9-re, mert szerintem te emelkedőn mész fölfele, és azért lassulsz. Most Combat 9-en megyek. Igen, én is, most már biztát vettem. Gyerekek, lassúak vagytok, mindjárt utolérlek benneteket. Na. Amíg én vagyok a kombány, addig nem tudod kibuzgálni szállanként. Mindjárt kiszáll a gépből, aztán egyesével neki elhúzigálni, hallod? Megy a kombány előtt sarlóval, azt vágja. Megteltem. Nem teszünk politikai megjegyzéseket. Nem. Kalapácsokról szó se volt. És a béke galambról. Na jó, forduljál már ebbe a traktorral, mert nyeklik itt a jó, nekem máskor rába kéne mennem, csak jön vissza a Mati. Én meg jövök. Vagy. Te megjössz egészség. Egész. Igaz is, na. Te mit szólsz, ha én most mennyi van? 9 óra van a játékban. Szerinted leakad a gépem, ha fölkapcsolom a lámpákat? Szerintem nem. De most én ezt ide behordom. Igen. És nekünk pénzünk lesz belőle. Igen. Most én ezt eladom? Igen. Te ezt most eladod. Jé, fölfedezted? Nem, én azt hittem, hogy abba hülyeségbe Ez nem pakoljuk. raktár, ez Nem, eladó. nem. Most minek raktározzuk, amikor még nem kell? Ja, jó. Még van. disznónk, még Jó, jócskán később lesz disznónk, majd maximum hétvégén. Ja, jó Ó. van. Ó, gyanú. Na, már van 1164 forintom. Mindjárt csinálod, mint a magyar gazdák. Főz magitej. Köll az. Hát nem, de komolyan erre az ízére tárgyat kell menni egy vágóasztalra, ez siválmas. Azon törtem a buksimat, mert nekem olyanom is van. Agyam. Igen. Szóval azon törtem, hogy akkor, mert nem tudom, hogy most hétvégén kell-e dolgoznom vagy nem, tehát a szombatom az szerintem lesz a náva. Jaj, de hülye vagy. Hát hol mész? De vasárnapra megcsinál a Krisztin mindent itthon, amit meg kell, bár nem igazán, hogy túl sok minden lesz, úgy oldjuk meg, hogy pénteken megcsinálunk mindent, meg szombat délután, és akkor vasárnap rá lehet ülni egy olyan 3-4 órásra, hogy haladjunk ezzel. Legyen videóanyag. Hát videóanyag is akár lehet, de micsoda, Valamit előre. hogy haladjunk ebbe. Mert most érdekes módon
kurva jól megy. Most megy. Tehát megy. Aha. És nem akadok. Én sem. Tehát Úgyhogy kivettem az automatikus mentést belőle, most már én is állok meg. Van egy olyan lehetőség, hogy automatikus mentést kérsz. ja, igen. Én Mert kivettem belőle. igen, azt nem kell, mert Nekem automatikusan benne volt, hogy igen. automatikusan az tette, hogy igen. De közben nem. És mondtam neki, hogy pedig nem. Ez a kormányon nincs semmi sikerélményem. Abban a pillanatban rángolják hozzád, ahogy levágja. Akkor mindjárt megtellek, elviszem, Legalább lesz egy kis sikerélmény, és hogy akkor mit tudom, 200 főt tudom rakni. fölveszem a talajlazítót, és ezt az utolsó már lehet, hogy belefér ponta. Adjál még egy kicsit, nem kell sok, de köpjél még belém. Meg vagyok, megtettem. Elmentem. Mármint... Igen. viszem, viszem a cuccot, na akkor így mondom inkább, jó? Az a biztos. Viszem a cuccot a helyére. Én mentem, azt mondja. Még kell mindent tudom magyarázni a videóról. Hát nem tudom, szóval ez most ez picit furcsa. Furcsa lesz visszanézni is. Igen. Tehát azért... Na nézzünk egy lámpát. Túl sok minden nem változott. Mondjuk látom az utat. Utat. Részt a teljes kívülállítással megy. Igen? Én most jó helyre jöttem? Megint nem, neki meg a fának? Mondtam. Esélyt akartam. Várjuk ki azt is. Na most ezt a forgós zsámolyos szart, mivel én nagyon gyűlölöm. És ezzel nem tudok forgolódni, így most brékelünk itt egy kicsit. Megvan. Ó, tuti. Megy ez. Úgy csinálni, hogy nagyobb. Megy ez. Megoldjuk mindent. Előről, hátulról. Az se lenne ártalmas amúgy. Majd. Nem most. Majd a hétvégén. Igen. Amikor ráülünk. Így szakon pakke. Gyorsiba megkeresni az aranyrögöket, mert abból lesz egy millány. Tisztán, lazán. És akkor abból már tudnánk vásárolgatni is. Szépen lehet szaladni. Érted? Hát nagyjából tudjuk. Nagyjából tudjuk merre van. Na jó van akkor. Nagyjából van sejtésünk. Ha az első Igen. tizet megtaláljuk, akkor már királyok Onnantól vagyunk. meg már mutatja a térkép. Csak azt nem tudom, hogyha így vagyunk. Hát ez Kriszti! Ez egy Kriszti! Ez egy ütközéses baleset volt. Szerencsétlenség. Ekkora passzott nagy földön két traktor összeütközik. Végül is. Végülis rá is. Na azt mondja, hogy most én ezt itten... Maci, jó messzire leállítom hozzád. Igen. Oda lebaszom oda a fő szélére. Jó. Kutyám putyócskát, és majd oda mész, azt megtöltöd. Én meg elmegyek az elhagyatott kultivátorért. Meg kell kultizni. De van még egy földünk, úgy látom amúgy. Igen. Igen, megyek oda és majd aratni. Jó. De ez itt a széna bogja mellett, ez mi ez? Ez a milyenké, vagy ez? Mi? Ez itt ez a föld. Hol vagy? Igen, az is. Hány a szám? De 14-es, az is a miénk. Igen. Igen, igen. De most várj. 15-ös volt. Az is a Az miénk. is a miénk. Igen, de most hol van a kultivátorunk? Hol hagytad? Krisztike a Én kultivátor. valahol a legvégén. A másik traktor mellett. Ott valahol hátul, ott valahol messze, jó messze. Nem, mert elhozta. Valamelyik. Ja. Vagyis, hogy én elhoztam. Arra
ottan a legvégén, arra keresd, itten, ottan, valahol. Jézus úristen! Én oda ledobtam. Hát öcsémet elvitte a map másik legvégére. Bármi. Hát elfogy a benzinem, amire odaérek. És itt most kurva jó, mert sötétben daláljam meg. Egyenes tovább. Oda elvitted a francba? Aha, ott van. Hát de nem vagy normálatos. Ez a kék érezi, nem? Hát én ezt nem Ott, néztem. Ott egy kicsit jobbra. De ez az autó. Nem, ott jobbra. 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 Akkor miért balra mész? Ki megy balra? Én. Ja, hogy itt van ez? Igen, én oda szépen lepocs. Ja, sötét volt. Lepogy, na tessék. Oda, hogy nem, hogy valaki észrevegye. Aha, keresd édesem. Örülj, hogy nem dobta be a susnyásba. Na, kattints már föl az anyád úristenit, hát. Ennyire nem lehetek béna. Vagy igen? Vagy nem? Vagy mégsem? Na, most gyaválunk akkor oda. Erre kell 32-be. Mi az, hogy csak 31,9-el tud menni, de én 32-t azért csak kipréselem. Azért nézd meg az üzemóráját a gépednek. 31 31 óra. De hogy csináltál bele ennyi? Én nem csináltam bele, így kaptam. Mi már rosszantó? A kombányban is van 35. Hát mi van, már előre használták? Azt most kezdtem el aratni vele. Hát milyen dolog ez már? Használt gépekkel kezdünk, ráadásul hitellel. Ennyi. Meg ó. Kultizzunk. Ó, édes Istenem, ezt a 10 centével így fogok héttel menni. 10 centinként, hát ezt az életben nem fogom én fölkultizni. És mindez héttel. Kemény játék lesz. Itt fogom magam fejbe lőni. Mindjárt lesz még egy nagy kódot. Nem kell. Még egy nagy vágóasztal ide. Nem kell. El vagyunk mi ebben is. Nem vagyok biztos, hogy mire belearatom. De az egyik támla már elvileg kész mindjárt. Mindjárt kész, mindjárt kész. Én meg elkezdtem kultizni, úgyhogy nem gond. Helyes, mert én megyek át a másik táblára, ott a Krisztinékre lesz munkája, Miért? Miért? mert az meg szója és azt nem kell összeszedni. Ja, azt szólja? Ja, azt nem tudod összeszedni, akkor Kriszti Ja. meg jöhet utána vetni. Vagy átveszi a kombányt, és akkor én megyek vetni. Amelyik szimpatikusabb. Tök mindegy. Mindegyiket tudjuk csinálni. Én nem vagyok a kombányom annyit. Csak majd valaki hozzátol az utánfutót, megírtja majd ki. Jó, megoldjuk. Ez úgyis én nálam van az a traktor. Próbálunk itt bebrékelni. Ennyire sötét terik már van, nem állok. Már lassan már 10 óra lesz. Ó, az szép és jó, de már lassan hát semmi nem látok a játékban. Van még egy lámpa? Van, jó van, most legalább már láttam a hátulját is. Vigyázz, jövök. Hát figyelj, én most nem tudok gyorsítani. Úgyhogy Fölakadtam a karácsonyfára, te kerüljél most ki, mert én nem tudok gyorsítani. Én most kereke héttel cetamogok. Ha lenne benne olyan beállítás, hogy elszálljak ki, és szerintem röhögve elsétálnák mellette. Úgy, hogy ő megy.
De minden kezdet nehéz. Ha valaki elkezd vetni, akkor majd árpáként. Hát a Kriszti fog elkezdeni. Valószínű. Csak előbb jussak el odáig, hogy legalább egy csíkot ráverjek. Rosszul, aki rosszra gondol, Igen. és hülye, aki nem. Nem olyan csíkot, és nem úgy akarom ráverni, hidd el nekem. Laci szemből. Na, nem szambázni velem szembe, Nem, megpróbáltam kikerülni, és sikerült. mert én nagyon harcias géppel dolgozom. Ebben az a jó, hogy ezt viszont alaphatom körülbe. Akár hosszába is. Azt te komoly, de szépen megy most a játék. Most szép, azért nekem is, hogy nem akad be, 30 FPS-sel gyönyörűen viszi nekem is, még van 4 percem, Annyi, pedig egész jól nézek. ugye? De nem az orvos mondta, ne aggódjál. Kezdtem már örülni. A videóból van még 4 perc, Le vagy maradva édes. hát nem megy gyorsabban, Játszom! nem tudom gyorsabban ráverni. Hát, ennyi. Kiszászoltam. Maximum, ha meg tudom, ja. Már figyelj, már 3 csík megcsinálva. Egy fél perces állószünet, amíg elmegyek inni a valami, a szegény Ízes gépen. volt el. Nem ízesítem, de van nekem. Ja. Az a helyzet, hogy ahogy elnézem a gépemet, kopra megy. Tehát a felvétel, a Skype, a FPS, a játék kicsit húzza. Nem baj, legalább dolgozik. Mostanában elúsztunk. Ja. Ittunk egy. Ó, egy jó kis. Az időt nézzük, mert azért hónap még dolgozni kell. Igen, én azt akartam mondani, hogy 30-ig maximum. Melyik 30-ig? 20-30-ig. Ja, jó. 20-30-ig. Jó, rendben. Mert holnap nekem is hajnalba kell mennem, mert megyek Persze, neked hétköznap van azért. Pest másik végébe kell mennem. Nem vicces úgy felébredni, hogy azért tele vagy játékélménye. Ja. Szóval belül az a Skodában, mint a kombánya. Ó, simán mindenkit letarol. Mész valamit a kultivátorra. 8-al. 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 Dudáljanak. Főnökén jöttem dolgozni, csak hát ezért. Csak hát idé. Tetszik tudni, hogy a kultivátort húzza, csak 8-al még. Lehet, hogy ráhívnák a bolondok házát, hogy kényszer szubbombba elvigyék. Kultivátor, az kapa. Sima kapa. Ennyi. Csak azt nem értem, amikor elmentem a földön, nem hagyott ki tudtot. Most meg látom, hogy el van hagyva. Nem értem. Lopok tőled egy szalagszögöt. Hát nem. Mi a hullafótos lett a pálya? Ah, Ne csinálj selejtet. jó, majd visszamegyek, azt kiavítom. Majd visszajegyek, azt főkapálom. Önök úr, majd visszamegyek, aztán kis hallóval, kapával, aztán majd elintézem. Mondom, nem kapott traktor. Kapsz egy palicskát. Vagy 2 ökröt, mert válságban. 2 ökröt, na, azt kéne még be.
2 ökröt, azt kéne még nekünk ide. Nem elég ökör vagyok én, 6 nap.